Mezőkövesdig együtt voltam a csapattal, és a Kecskemét elleni bajnoki mérkőzés volt az első, amelyiket kihagytam. Igazából azóta nem nagyon tudom követni a csapatot, hiszen nagy részt feküdnem kellett, és keveset szabadott járkálnom, és most jött el az időpont, amikor már annyit biceghetek, hogy a kórházba eljutok, vagy pedig ide a csarnokba, ahol ilyen fizikoterápiás kezeléseket végzek. Tehát akkor a csapatnak a hétköznapi életéből is kimaradtál ebbe az időszakba, ha jól értem. Hát igazából csak ennyit, amikor reggel bejövök, és akkor megcsináljuk ezeket a kezeléseket, találkozok a fiúkkal, beszélek, de majdnem mire elkezdik az edzést, addigra én már otthon vagyok. Volt már ehhez hasonló hosszú kihagyásod, sérülésed? Hát igazából, mikor kimentem Németországba, egyszer volt egy vádi szakadásom, ami 6 hetes volt körülbelül. Tavaly volt a derekommal probléma, mint hál' Istennek nem kellett megműteni, de ott is 6 hetet kellett kihagyni. Talán életemben ez a leghosszabb sérülésem, amit sportpályafutásom alatt ki kellett hagyni, mert kisgyerekkoromban egyszer volt, mikor kiugrott a csuklom, de akkor még nem voltam profi sportoló, vagy nem voltam olyan komoly. Tehát igazából, hogyha úgy számom, ez az első igazán komoly sérülésem, ami nagyon komoly, mert kórházban is azzal viccelődtem, hogy azért most 35 éves leszek, és ez az első olyan sérülés, vagy pedig olyan dolog az életem, amikor kórházba be kellett feküdnem a születésem óta. És mikorra lehetsz túl ezen a dolgon? Hát pontos időpontot nem nagyon tudok mondani, az tök jó érzem magam most már, hogyha lehetne, akkor rá szeretnék lépni a lábamra, de hát a csontnak az összeforrását nem tudom felgyorsítani, és azért azt a 4-5-6 hetet meg kell hagyni a csontnak, hogy összeforjon, vagy csontosodjon, és még tegnap volt 3 hetes a sérülésem, úgyhogy igazából a lábamat erősnek érzem, azt érzem, hogy nagyon jó állapotban vagyok, de még mindig mankóval tudok járni, és nem terhelhetem a lábamat, és talán a jövő hét közepére mondta a doktor úr, hogy lehet egy olyan, hogy megnézzünk egy röntgenfelvételt, és ha olyan állapotban látja, akkor talán elkezdhetem már a terhelést, de azt is olyan állapotban, hogy nem terheléssel edzek, hanem rá terheltem a testsúlyomat, tehát elkezdhetek lépni rajta. De most csak lógatod a lábodat? Legtöbbet otthon vagyok, és próbálom felfelé pócolni, de most már azért többet mozoghatok, többet lóghat. Az a lényeg, hogy nehogy a testsúlyomat véletlenül ráhelyezzem, tehát terhelésmentesen szabad mozognom.